Szia, Márfiók! Szeretem a pörkölt. Mertünk? Hova? Túl vagyunk közel, közel, amikor... Gyere! Vidámságban. Túl vagyunk az elsőn. Egy komplet éjszaka, 271 kilométer. Hát szerintem ez több is volt, mert néha csináltunk egy kisebb-nagyobb kerülőket, vagy pedig kihagytuk. A lényeg, hogy beértünk, a kocsi egybe van, úgy ahogy, nem vesztünk össze, nem szálltunk ki egymás mellől. Minden rendben volt, azon kívül, hogy nagyon fárasztó volt igazából. Mi indultunk utoljára, és mértünk be leghamarabb, 1 óra 4 perces előnybe. Úgyhogy elég sok büntetést kaptunk, de a lényeg, hogy jól éreztük magunkat. Jó, hát ugye még azért nem tudjuk a végeredményt, tehát itt még lehet lent is, fönt is. Hát én érzem, hogy ez hol lesz, és ez nem az eleje lesz. Mert azért számolni nem sikerült olyan túl jól, meg betartani itt a átlag sebességeket. De hát lényeg, hogy tényleg jól éreztük magunkat. Ez a lényeg. Apropó számolás. Ajaj. Igen. Hogy ezek a kalandok, mert ugye autóversenyről beszélünk még akkor is, hogyha egy ilyen hosszú távfutású dologról beszélünk. Ugye itt a pilóta tekergeti a kormányt, rugdassa a pedálokat, ugye kezeli a kezelőszerveket, viszont mindent ugyanazt csinál, amit mond a navigátor. Igen, ez valójában így van. Viszont ugye először ültem így, ugye mellette, és nem igazán voltam benne még ebbe a világba. Én úgy gondolom, hogy túl teljesítettem magam. Ennek ellenére is. Elsőre kérdőben. Lényegében ben vagytok a célba, ez érthető. Tehát így vagy úgy, de itt vagytok, és ennek mondjuk így azt mondjuk, hogy örülünk így elsőre. Az, hogy nincs navigátor tapasztalat, meg abszolváltátok, tehát de a vérében van, az biztosan. Már ahhoz képest, hogy Google Maps-ból nézte, hogy milyen kanyar jön, ahhoz képest nagyon jól elmondta. Ezt most kifejtenéd, hogy mégis kinagyította? Kinagyította, és például visszafordított látott, vagy látta, hogy olyasmi lesz, akkor ő mondta, hogy ott nagyon fékezzen meg, mert jobbos lesz, és hogy erős, vagy pedig hosszú. Mindezt éjszaka? Éjszaka. Hegyről le. Így van. Értem. Van a távlatokban, van még ilyen hasonló tervetek, hogy indultok ilyen? Biztos, ha legközelebb Laci szervez ilyet, akkor biztos indulunk rajta. Bár remélem, hogy kicsit erősebb kocsival, meg nem ilyen gumival, mert kicsit necces volt egy-két féktáv, meg sokszor használtam a kéziféket, annak ellenére, hogy megmondták, hogy nem kell. Értjük. Na akkor még nézzük egy kis idő múlva, bevárjuk a többieket, látjuk a végeredményt, aztán örülünk, vagy sírunk. Mindenképp mellettünk. Örülünk. Örülünk. Így legyen. Köszönjük. Köszönjük.